Azonnali kérdést kíván feltenni a belügyminiszternek. Tervez-e vizsgálatot miniszter úr címmel? Bárándi Gergely képviselő urat illeti a szó, parancsoljon. Köszönöm a szót, elnök úr, tisztelt miniszter úr. Először is elnézését kell kérnem, hogy ön személyesen fárasztom ide a parlamentbe, de tudnia kell azt, hogy az ön helyettesével, Kontrát államtitkár úrnak, mert megpróbáltam két alkalommal ezt a kérdést feltenni, de hát gyakorlatilag értékelhetetlen választ adott, válasznak tűnő szöveget mondott nekem. Éppen ezért kénytelen vagyok miniszter úrtól kérdezni azokat a tartalmi kérdéseket, amit államtitkár úr nem válaszolt meg nekem. A lényege a dolognak az, hogy szeptemberben 43 készenléti rendőr szállta meg az Ökotárs Alapítványnak a székházát, és ott házkutatást folytatott. Első probléma ezzel, tisztelt miniszter úr, hogy meg sem kísérelték bekérni azokat az iratokat, amelyre a rendőrségnek szüksége lett volna, holott tudták azt, hogy a KEHI-nek ezeket az iratokat már prezentálta az Ökotárs Alapítvány. Lehet, hogy csak kérni kellett volna az alapítványtól, és megsporolható lett volna ez a rendőri akció. Másrészt meg sem jelölték a házkutatásnak a konkrét okát, ami én azt gondolom, hogy a büntetőeljárási törvénynek sérti a rendelkezéseit. Kérdéssel fordultam az országos rendőrfőkapitány úrhoz, hogy mennyibe került ez az intézkedés. Ő azt válaszolta, hogy csak a kiérkező, kiszálló rendőröknek az aznapi díja 1.249.000 forintjába került a magyar adófizetőknek. Én azt gondolom, tisztelt miniszter úr, hogy ez éppen vagy több, mint 1 millió forinttal több, mint ami szükséges lett volna. Ezt az 1 millió forintot lehetett volna másra is szánni, például más bűneseteknek a felderítésére. Az intézkedés úgy ítélem meg, hogy félelemkeltő volt, demonstratív volt, és nem csak én ítélem így meg, hanem Csepregi Nándor helyettes államtitkár úr is, és Gulyás Gergely, az Országgyűlés Törvényalkotási Bizottságának az elnöke is túlzónak minősítette ezt az eljárást. Várom egyelőre erre a választ. Köszönöm szépen, miniszter úr. Megadom a szót Pintér Sándor belügyminiszter.